Sziasztok, Krisztián vagyok, H5X, ez pedig az Anikó vlog. A mai videóban a kínálatunkban kapható SDR Play SDR vevőkészülékekről fogok beszélni. Ez a videó elsősorban azoknak készül, akiknek még nincs SDR készülékük, vagy szemeznek az RSP sorozat valamelyik tagjával. Ezeknek a Nagy-Britanniában készülő, nagyon jó árértékarányú SDR vevőknek 2021. novemberében 3 típusa érhető el: az RSP 1A, az RSP DX, valamint az RSP Duo. Mind a 3 készülék 14 bites SDR vevő, amely USB csatlakozón keresztül kapcsolható a számítógépünkhöz. Ehhez szükségünk lesz egy USB-AB kábelre, ez az a típusú USB kábel, amivel egyébként a printereket is csatlakoztatni szoktuk a számítógéphez. A kábelt megvásárolhatjuk számítástechnikai boltokban, de megrendelhetjük a készülékkel együtt az Anikó Kft-től is. A 3 készülék nagyon hasonlít egymásra, ilyen kis fekete dobozokról beszélünk, de jelentős különbség van aközött, hogy mit tudnak. A 3 készülék legfontosabb közös tulajdonsága, hogy mindegyik 1 kHz és 2 GHz között képes működni. A belépő szintű legolcsóbb modell az RSP 1A, műanyagházas, és az USB-B csatlakozón kívül, ami mind a 3 készüléken megvan, egy darab SMA csatlakozója van, ezen keresztül tudjuk az antennához csatlakoztatni a készüléket. A következő árban kicsit magasabb modell az RSP DX, amely már fémházas, masszívabb, robusztusabb és nehezebb. Ezen az USB-B csatlakozón kívül találunk egy referencia időbemenetet, itt például egy GPS-hez tudjuk hozzákapcsolni a frekvencia stabilitás érdekében. Található rajta ezen kívül 2 darab SMA csatlakozó, illetve egy BNC csatlakozó az antennákhoz. A sorozat csúcsmodellje az RSP Duo, amely szintén egy fémházas modell. Ezen az USB-B csatlakozón kívül találunk 2 darab referencia csatlakozót, az egyiken be tudjuk vinni a GPS jelét, szintén a frekvencia stabilitás és pontosság céljából, de van rajta egy referencia kimenet is. Itt össze tudjuk kapcsolni és szinkronizálni tudjuk a készüléket egy másik SDR Play készülékkel, például egy másik RSP Duo-val, vagy egy RSP DX-szel. Az RSP Duo-n 2 50 ohmos SMA antenna csatlakozót találunk, valamint egy ilyen zöld konnektort, ami egy nagy impedanciájú antenna bemenet. Ide egy drótantennát tudunk bekötni, illetve le tudjuk földelni a készüléket. Mindhárom modellre igaz, hogy a megfelelő szoftver segítségével 2 vagy akár 10 MHz sávszélességű tartományt is tudunk vele figyelni és feldolgozni. Az RSP Duo, tehát a legdrágább modell, viszont 2 független vevőt is tartalmaz, és a megfelelő szoftver segítségével így akár 2 egymástól nagyon különböző sávon lévő adást is figyelhetünk, feldolgozhatunk vele. Például egy rövid hullámú és egy ultrarövid hullámú adást egyszerre. Én például egy külföldi utazásra egyszer elvittem magammal ezt az RSP Duo készüléket, és amíg a család a helyi slágereket hallgatta a laptopon, addig én a fejhallgatómon egy rádióamatőr versenyt figyeltem rövid hullámon. Az SDR Play RSP sorozat legfiatalabb tagja az RSP DX. Ennek a különleges tulajdonsága az, hogy az alsó rövid hullámú sávokon, valamint középhullámon és hosszú hullámon további szűrőket tartalmaz, így sokkal szelektívebb, sokkal tisztább a vétel, tehát aki ezeken a sávokon szeretne DX munkát folytatni, annak feltehetően ez a készülék az ideális. További előny, hogy megfelelő szoftverrel tovább növelhetjük ezeken a sávokon a dinamika tartományt, tehát nagyjelű viselkedése is sokkal jobb a vevőnek, hogyha ezeket a szoftvereket használjuk. Ezek az SDR készülékek önmagukban nem használhatók, mindenképpen szükség van hozzájuk egy számítógépre, és a számítógépen egy szoftverre, amely működteti őket. Ezért, amikor ezekről a készülékekről beszélünk, ezeknek a hardware tulajdonságairól beszélünk, akkor mindenképpen beszélnünk kell arról is, hogy milyen szoftver az, amivel használhatóak. Tudnunk kell, hogy milyen célra szeretnénk használni, és hogy létezik-e egyáltalán olyan szoftver, amely számunkra kényelmes, és minden olyan funkciót, minden olyan szolgáltatást tartalmaz, amire szükségünk van. Amikor pedig az SDR Play sorozatból szeretnénk kiválasztani egy készüléket, és már tudjuk, hogy hardveres tulajdonságai közül melyik az, amely számunkra a legszimpatikusabb, akkor tisztában kell azzal lennünk, hogy néha ezek a hardveres tulajdonságok csak az SDR Uno szoftverben, tehát az SDR Play által fejlesztett szoftverben érhetőek el,
más szoftverekben esetleg csak korlátozottan, limitáltan működnek. Például az RSP Duo fantasztikus hardveres tulajdonsága, hogy egyszerre két független vevőként is tudjuk használni, csak az SDR Uno szoftverben érhető el maradéktalanul. Van olyan szoftver, például az SDR konzol, amely képes arra, hogy mind a két vevőt használja, de nem egyszerre, hanem vagy ezt, vagy azt. Az RSPDX esetében viszont a nagy dinamika tartományú vételi mód az, amely csak bizonyos szoftverekben használható. Most pedig az SDR Play készülékekkel használható legnépszerűbb Windowsos szoftverek közül szeretnék néhányat bemutatni nektek. Ahhoz, hogy az RSP vevőkészülékeket használni tudjuk, szükség van egy programra. Az RSP készülék a beérkező rádiójeleket digitális jelfolyammá alakítja, amely digitális jeleket a számítógép fogja olyan formátumra fordítani, amelyet mi aztán használni tudunk. Ebben a videóban sajnos nincs arra idő, hogy minden szoftvert részletesen bemutassunk, és az is lehet, hogy amit mondok, nem időtálló, az lehet, hogy amikor nézitek, már rég nem igaz, hiszen a szoftvereket folyamatosan fejlesztik. Ezért inkább személyes, szubjektív tapasztalataimat osztanám meg veletek, és arra kérlek, hogyha ti másképp látjátok, másképp gondoljátok, más szoftvereket használtok, írjátok meg kommentben, erre is jó a közösségi média, hogy tanuljunk egymástól. Amikor a készüléket megvásároljuk, első útunk általában az sdrplay.com weboldalra vezet, innen tudjuk a szoftvereket letölteni, rákattintunk erre a 3 vonalra, megkeressük a Software Downloads oldalt, majd kiválasztjuk a megfelelő RSP modellt. Én most az RSP Duo-t kötöttem be, és kiválasztjuk az operációs rendszert. Jelenleg Windows 10-et használok. Az RSP készülékek nagyon népszerűek, nagyon sok különböző szoftverrel kompatibilisek, nem csak a gyártó weboldalán található szoftverekkel, hanem más egyéb programokat is találunk, amelyek jól használhatók a készülékkel, de mindenképpen nézzük meg, hogy kompatibilisek-e, vagy milyen drivert, milyen beépülő modult kell letöltenünk ahhoz, hogy használhatóak legyenek. A gyártó weboldaláról letölthetünk néhány SDR programot, amivel a készülékek kompatibilisek, például az SDR Uno-t, ami ugye a gyártó saját szoftvere, van a Cubic SDR, az SDR konzol, a HD SDR, de találunk olyanokat, mint Spectrum Analizátor, de nem csak kész rádióhallgatásra alkalmas szoftvereket találunk itt, hanem beépülő modulokat, drivereket is, amelyek szükségesek lehetnek ahhoz, hogy valamilyen szoftverrel használni tudjuk az SDR vevőnket. Az SDR Play saját fejlesztésű szoftverét, az SDR Uno-t ajánlja az RSP vevőkhöz. Ezt a programot az eredeti fejlesztőktől az SDR Play megvásárolta, és azóta ők tartják karban, fejlesztik. Ma már elsősorban az SDR Play készülékek saját szoftvereként tartjuk számon. A program természetesen alapból támogatja az SDR Play vevőket, nincsen szükség semmifajta hókusz-pókuszra ahhoz, hogy használni tudjuk a vevőkészüléket. Jó pár évvel ezelőtt találkoztam először az SDR Uno programmal, és első reakcióm az volt, hogy jaj, de jól néz ki. Nagyon tetszett a kezelőfelület, szépek voltak a színek, kellemes volt ránézni a képernyőre. Aztán ahogy elkezdtem használni a programot, egyre inkább úgy éreztem, hogy felépítése nem logikus, nem találom a gombokat, nem ott vannak a funkciók, a beállítások, ahol azt rádioamatőr logikám alapján várnám. Ezért aztán áttértem egy másik programra, azt használtam sokáig, de időnként visszanéztem az SDR Uno-ba, hogy mi az, ami változott, mi az, ami fejlődött. És bizony, nagyon-nagyon sokat fejlődött a program azóta, hogy először használtam. Továbbra sem a kedvenc programom, de mostanra egy picit megbarátkoztam vele, talán egy picit jobban meg is ismertem, és nagyon sok olyan funkció van, amit csak az SDR Uno programból tudok elérni. Számomra talán az volt a legfurcsább, hogy nem egy nagy ablakon belül vannak különböző panelek, hanem ezek az ablakok önállóak, szabadon átméretezhetőek, mögöttük megjelenik a Windows. Ennek persze megvan az az előnye, hogyha szeretnénk a képernyőnket szépen elrendezni, több programot kirakni, akkor erre is van lehetőség. Például ezt a kis ablakot behúzzuk ide, ezt pedig átméretezzük ide. Így. Tehát szabadon testre szapatjuk a képernyőnket, előttünk lesz az összes olyan program, vagy összes olyan programablak, amire szükségünk van. Valószínűleg az SDR Uno program alkalmazkodik legjobban a különböző RSP modellek speciális tulajdonságaihoz. A program felismeri a készülék típusát,
és a főpanelen elérhetővé teszi annak speciális beállításait, valamint a programból kihasználhatjuk ezeket a különleges tulajdonságokat. Például, hogyha egy RSP Duót, vagyis egy 2 tuneres készüléket kötök be, akkor itt a főpanelen megjelenik az a beállítási lehetőség, hogy egy vevős üzemmódban, vagy több vevős üzemmódban, 2 vevős üzemmódban szeretném használni, esetleg be szeretném kapcsolni a diverzitásvételt, és egyúttal bekapcsolhatom innen a diverzitás vevőnek a kis paneljét is, ahol állíthatom az amplitudót, illetve a fázist. Ugyanúgy ezen a panelen tudjuk állítani a készülékben található hardveres lyukszűrőket, illetve itt állíthatjuk be, hogy az egyes tuner melyik antennát használja, a nagy impedenciájú portot vagy az 50 ohmos SMA csatlakozót. A második tuner az mindenképpen az 50 ohmos antenna csatlakozót, tehát a másik SMA csatlakozót fogja használni. De mi történik akkor, hogyha egy másik készüléket, például az RSP DX-et kötjük rá a számítógépre? Azt látjuk, hogy itt a főpanelről eltűnt a 2 tuneres beállítási lehetőség, azonban az antenna csatlakozásnál más lehetőségeink, más opcióink vannak. Választhatjuk a C antennát, ami ugye a BNC-be menet, illetve az A, illetve a B SMA csatlakozót. Indítsuk el a vevőt, majd kapcsoljuk a készüléket valamelyik alsó sávra, például a 160 méteres rádióamatőr sávra, és akkor azt látjuk, hogy a főpanelen megjelenik a HDR kijelzés, ami azt jelenti, hogy nagy dinamika tartományú üzemmódba van kapcsolva a vevő, ami az RSP DX speciális tulajdonsága. A program természetesen tud hangot is rögzíteni, sőt a digitális adatfolyamot is felvehetjük, azt később visszajátszhatjuk és újra dekódolhatjuk, úgy, mintha akkor fognánk a jeleket a sávból. Ugyanúgy tudunk hangolni és szűrőket állítgatni. Az SDR Uno-ban több vevőablakot is nyithatunk, így akár több frekvenciát is figyelhetünk egyszerre. Minden RSP modellre igaz, hogy egy időben akár 10 MHz sávszélességű tartományt is tudunk vele venni, azonban minél nagyobb az a tartomány, amit fel szeretnénk dolgozni, annál több számítógépes erőforrásra van szükségünk. Az RSP Duo készülékre is igaz, hogy tudunk vele 10 MHz sávszélességű tartományt figyelni, azonban ez csak egy tuneres üzemmódban működik így. Ha két független tunelt szeretnénk használni, akkor mind a kettőn legfeljebb 2 MHz sávszélességű tartományt nyithatunk meg. A programban egyéb panelek is vannak, memóriák az érdekes frekvenciáknak, időzített felvételi módok, szkenner, pluginek, beépülő modulok segítségével egyéb funkciók is elérhetők, ilyen például a DAB vétel, vagy ami a rádióamatőrök számára különösen érdekes, hogy a DX clusterből érkező hívójeleket megjeleníti a spektrumszkópon, illetve a vízesés ábrán. Rengeteg lehetőség, funkció, beállítható opció van a programban, érdemes ezekkel alaposan megismerkedni. Ugyanakkor sokak számára ijesztő vagy kényelmetlen lehet ez a felhasználói felület, a rengeteg opció, ezért nézzük meg néhány más programot is. A következő program, személyes kedvencem, az SDR konzol. Ezt az sdrradio.com weboldalról lehet letölteni, fejlesztője Simon Brown, G4ELI, akinek a neve és hívójele onnan lehet ismerős, hogy egyik fejlesztője volt a korábban nagyon népszerű HRD Deluxe rádióamatőr készülékvezérlő, készülék távirányító programnak. Az SDR konzol is egy nagyon nagy tudású SDR program, sok különböző SDR vevővel és néhány egyszerűbb SDR adóvevővel is használható. Természetesen az SDR Play RSP készülékekkel is tökéletesen működik, ehhez azonban le kell töltenünk az SDR Play weboldaláról egy API drivert. Nekem személyesen sokkal áttekinthetőbb, kézreállóbb ez a kezelőfelület, mint az SDR Uno-é. Alapértelmezés szerint az SDR konzol egy nagyobb ablakon belül működik, nincsenek szétszórt kis ablakok, mint az SDR Uno-ban, de arra van lehetőségünk, hogy bizonyos paneleket, például a vevőt kiszedjük ebből a környezetből, és aztán ezeket szabadon elrendezhessük a képernyőnkön. Funkcionalitásban, szolgáltatásokban nagyon hasonlót kapunk, mint az SDR Uno esetében, azonban mivel hogy nem kimondottan az SDR Play RSP készülékekhez készült a program, bizonyos speciális tulajdonságokat, például az RSP Duo 2 tuneres funkcióját nem tudjuk kihasználni. Az SDR konzolban is tudunk egyszerre több vevőablakot nyitni, így akár több frekvenciát is hallgathatunk egyszerre, természetesen csak a készülék vételi tartományában, azaz 10 MHz-es sávszélességen belül.
A mintavételezési tartomány 500 kHz és 10 MHz között állítható. Több rádióamatőrök számára is érdekes funkció található az SDR konzolban, ilyen például a műholdkövetés, a Doppler effektus követése, vagy az RTTY és PSK digitális üzemmódok automatikus dekódolása mindenfajta külső szoftver nélkül. Az SDR konzol használható szerver-kliens üzemmódban is, így megoldható az, hogy a készüléket és a vevőantennát egy távoli helyen telepítsük le, de azt otthonról is használjuk. Ha az SDR konzolnál is egyszerűbb, kevesebb erőforrást igénylő programot szeretnénk használni, akkor nézzük meg a HDSDR-t is. Amikor sok-sok évvel ezelőtt először találkoztam SDR készülékekkel, minden barátom ezt a programot ajánlotta. Ha egy SDR alapú rádióból audiókábelen ki tudjuk nyerni a digitális jelfolyamot, akkor a HDSDR programhoz képes dekódolni. Ha a HDSDR programmal szeretnénk használni az RSP készüléket, akkor le kell töltsünk egy XTIO drivert az SDR Play weboldaláról. A HDSDR programban az SDR device gob megnyomásával láthatunk egy blokkvázlatot az RSP készülékről, és ugyanígy tudjuk beállítani a készülékkel kapcsolatos működési paramétereket. Például, hogy melyik antenna legyen aktív, mekkora sávszélességű legyen a mintavétel, mekkora legyen az erősítés és hasonlók. Az előzőekkel ellentétben ebben a programban csak egy vevőablakot tudunk megnyitni, egyszerre egy frekvencián tudunk figyelni, a program a legalapvetőbb funkciókat nyújtja, cserébe kicsi az erőforrás igénye, ezért egyszerűbb, régebbi, gyengébb hardverű számítógépen is tökéletesen fut, és tapasztalataim szerint elég stabil. Végül az SDR++ programról is ejtsünk pár szót. Talán ez a legújabb program, én magam néhány hete találkoztam vele először, és nagyon ígéretesnek találom. A program önmagát sallangoktól mentesnek nevezi, és való igaz, viszonylag kevés olyan plusz szolgáltatás van benne, ami túlmutat az SDR készülék kezelésén és vezérlésén. A program multiplatform, tehát nem csak Windows, hanem más operációs rendszereken is működik, forráskódja pedig szabadon letölthető. Sok különböző típusú SDR készüléket tud kezelni, így az SDR Play RSP-ket is. Használatukhoz nincsen szükség külön driverek letöltésére, a program eleve tartalmazza azt, így amikor a programot elindítjuk, automatikusan felismeri az SDR Play eszközöket, és rögtön tudjuk is használni őket. A programban természetesen ki tudjuk választani, hogy az RSP melyik antenna csatlakozóját használja, illetve melyik hardveres szűrőt, melyik lyukszűrőt kapcsolja be. Nagyon tetszik, ahogy a program a spektrumszkópon megjeleníti a különböző sávtartományok rendeltetését, például azt, hogy a 40 méteres rádióamatőrsávot halljuk, vagy éppen a rövidhullámú broadcast tartományban tekerészünk. Az SDR++-ból is tudunk audiofelvételt készíteni, illetve elmenthetjük későbbi jelfeldolgozás céljából a digitális jelfolyamot. Természetesen nagyon sok SDR program létezik még, ami működik az RSP készülékekkel, nem csak Windowsra, hanem más operációs rendszerekre is, Linuxra, Macre, Raspberryre és így tovább. Célom csak annyi volt, hogy megmutassak néhányat távolról a legnépszerűbb Windowsos SDR programok közül. Ha te más használsz, akár Windowson, akár más operációs rendszeren, kérlek írd ide a kommentbe, és azt is persze, hogyha butaságot mondtam, vagy kifelejtettem valamit. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem azért találtatok benne hasznos információt is. Ha így van, iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, mert szeretnénk további videókat is készíteni, amiben részletesebben is bemutatnánk a készülékek és a programok használatát. Sziasztok!